Gyerünk, Zsombor! Ez az! Ez a Zsombi, gyerünk! Nagyon jó! Nagyon jó! Gyerünk! Ott a föld! Ez az! Gyerünk! Ez az! Nagyon jó! Ne engedünk, ne engedünk! Gyerünk! Forgasd át, gyerünk! Nagyon szép! Másfél perc! Gyerünk! Gyerünk, Zsombi! Lélegez, fönn a kéz, lazán! Lazán! Keze! Jó! Majd fogja? Nem, Zsombi, lent a Mehet keze! a gyakucuki! Lent a keze! Mehet! Azaz! Nagyon jó! Ez az! Ez az! Gyerünk! Gyerünk, Zsombi! Nagyon jó! Egy perc! Egy perc! Ez az! Nagyon szép volt! Húá!